Úgy van, gyönyörű. Jössz el. Kezdesz Kriszti, középen az a teljed. Ott kajálja, fönn a kezed, tedd fel a kezed. Úgy van. Jössz el, gyönyörű, az is benn volt. Úgy van. Jár a bal. Húzd meg a jobbokat, Krisztián, üssél. Így van. Jössz el középre. Húzgáld meg, Krisztián. Lazábban, játékosan, fönn a kezed, tedd fel a kezed. Húzd be. Gyere el onnan. Úgy van, gyönyörű. Jár a bal, üssél belőle, úgy van. Gyorsabb legyen, így van, gyönyörű. Csakkor, lépjél hátra belőle, üssél, már ütök, Krisztián, már ütök. Kezded. Fönn a kezed. Gyere! Szép! Jár a bal, kezdjél Krisztián, kell az így van. Így van, gyönyörű volt. Nagyon szép a fölítő. Gyere be középre. Szép! Gyönyörű. Húzgáld meg. Fönn a kezed. Jár a bal, ott te vagy. Fáradt. Lassú. Verj alá, hajtsa. Verj alá. Következő mérkőzésen Cserében László és Simonos Norbert meg lesz az, Krisztián, meg lesz. Megvan.